Ajánlhatnám másnak is, de én rátok gondoltam. 3 napos út az egész. A megadott címen átveszed a csomagot és hazahozod. Mennyi? 20%. Ja. Mert ez így egy szép családi történet. Csak hát úgy végződik, mint minden más történet. És minden történet rosszul végződik. Mert a történetek mindig a leépülés történetei. Mert a történetek hősei mindig leépülnek, és hajszál pontosan ilyen módon épülnek le. Mert ha nem így épülnének le, akkor nem leépülés lenne, hanem feltámadás. Márpedig nem feltámadásról, hanem leépülésről van szó. Történetesen örökös és megfellebbezhetetlen leépülésről. Hiszen amit most le fog zajlani, az a millió és millió tönkremenésnek egyetlen, köztünk szólva meglehetősen kiszerű és ízléstelen formája. És ha adósságok miatt börtönbe kerülsz, akkor nem csak időleges tönkremenéssel számolhatunk, hiszen ez a tönkremenés folyton végleges tönkremenés, ahogyan a tönkremenés általában is az.